Valaki ír a kezeddel. Versek vasárnap délután. A szem örömei. A természet képei a magyar költészetben. Séta. Ez volt a portánk, fiam ez a kert, itt szemben, itt állt a ház, hol születtem, és gyerek voltam, mint most te. Nem mindjárt az út mellett, kicsit bejebb. A kis kert mögött, hol az a kőrakás van. Ennyi maradt belőle. Azt hittük, összeszedtünk, elvittünk mindent, de nem. Ezek a kődarabok elrejtőztek előlünk, és egyenként előbújtak a földből, mikor az új tulajdonos felszántatta és művelés alá fogta a telket. Úgy kellett őket később összegyűjteni és lehordani a szélére egy kupacba, hogy ne legyenek útban. Erre jobbra volt az udvar. Onnantól odáig. És arra lejtett, csak sokkal magasabban feküdt a szomszédokhoz képest. Azon az oldalon hatalmas kőfa löveszte hogy meg ne szaladjon. Tavasszal, mikor felázott, szerettem a tetején mászkálni. Az idegen istálló eresszel egy vonalban, azt is lebontottuk, kellett az anyag az alapba, mikor új telepen építkeztünk, hol most a nagyszüleid laknak. Az istálló, a félszer, a disznóol, meg a többi távolabb volt, arra hátul. De a kazlaknak nem volt külön szérű, se külön baromfi udvar. Szabadon jártak keltek a szárnyasok. Volt szén, a szalma, kukoricaszár, törek, volt ott minden, rendbe rakva, elszórva. Hey, mennyi mindent lehetett ott játszani. Micsoda pompás, búvó helyeim voltak. De nem akarom a szívedet fájdítani. Ott középtájt volt a nyári konyha. A kőfal innenső végénél, a lépcsővel szemben. Nem igazi, csak amolyan nyitott, félhajas anyádot főzött. De akkor még nem volt nagyanya. Fiatal volt, mint most anyád. És kenyeret sütött a kemencében hajnalont, amikor még aludtam. Kicsi építmény volt, enni se lehetett alatta, szellős, az eső is alávert, ha nem voltunk otthon, felszálltak a tűzhely lapra a tyúkok, de különben jó volt. Nem kellett bent piszkolni. Volt füstölőnk is. Mellette, de az később lett. Előttem van, mikor épült, meg kellett támasztani az oldalát, míg meg nem kötött a vályok közt a sár, hogy össze ne dőljön. Mert fiatal volt a kőműves. Nem volt még gyakorlata, nem rég szabadult fel. Itt, elől a sarokban, hol azt a horpadást látod, volt a kút. Csak az állatoknak húztunk belőle, a vájúba, meg az itató edényekbe, Magunknak máshonnan hoztunk, majd azt is megmutatom, mert rossz ízű volt a vize. Messzes. Ez a korhat törzs csonka kerítésben, melyre dróthálót szögeltek, vadgesztenyefa volt. Nagyapám, déd nagyapám ültette, mielőtt kiment Kanadába. Sokszor ültem fent rajta, de mindig féltem kisé, hogy a kútba esem, mely pont alatta volt. És sokáig fedél nélkül. A másik gesztenyefán fán nem. Az a kiskertben volt, és könnyebb is rá felmászni. Volt a derekán egy dudor. Először mindig arra tettem a lábam, és úgy. Itt volt a nagy kapu. És körülbelül ide esett a kiskapu. Mindig leszállt. Nyitáskor, csukáskor meg kellett emelni. Egyszer, mikor még kisebb voltam, nem bírtam kinyitni, és a kiskerten át akartam bemenni. Felkapaszkodtam a léckerítésre, de hibás volt a téglaoszlop, elengedett a habarcs, és rám dőlt, és betört a fejem. Sokáig varas volt, miután behegett a seb. Ma is viszket a hajam közt, ha rá gondolok. Egyébként ritkán járok erre. De mindig megállok, mikor mégis. Van úgy is, hogy egyenesen ezért jövök. Ácsorgok, nézelődöm. Aztán elmegyek haza hozzád. Otthonunkba. A városba dolgozni, pénzt keresni, hogy ennivalót vehessek magunknak és ruhát meg játékot neked. Lehet, hogy te is megállsz majd itt, mikor nagy leszel. És én már nem leszek. És talán már a falu se lesz erre sétálsz majd egyedül, a barátoddal vagy a szerelmeddel, bemutatod neki a vidéket, és talán eszedbe jut, hogy beszéltem itt valaha valamiről. De az egészből már csak arra emlékszel, hogy valahol itt volt a házunk. De ez nem változtat a lényegen. Tudsz rólam valamit. És ez fontos lehet egyszer neked. Holtág. Itt mindennek egyforma súlya van. A teremtés forró páráival egymásba habzó zsarnok elemek kohóiban megsűrűsült anyag. Fehér csíkos fekete kovakő tompatűzben már-már valószínűtlen gyönyöréül érzékeny hámú bőrnek. Egy gyöngyházszín vagy zöld aranyba játszó toll kifinomult aszimmetriája, a heges szár gyűrött hegyében egy cseppnyi vér. A tüskebozót alvat viharában egy képtelenül fénylő égdarab örvénye édes szőlőhé sötétben. De a bevégzetlen tökéletesség felszíne alatt lüktető homály beírva kettős szívű csöndel a káka tömött bokrai alatt recsegő tors, sziszegve feltörő víz, ki tudja, mi félig csíráival egy többértelmű lehető világnak, és égerfák halványvörös sebekkel a sás rostlemezes páncélzatán, a csontszilánkos korhadáson átnyomakodó nádas falain túl, vízitökkel, hínáral, erre-arra sodródó, lefelé tapogatódzó gyökerekkel, fekete mélység, fekete aranyezüst villanások, tüskés, sügér vagy iszapos cigányhal a halál édes émelgése, aztán zsombékok, nyírkos üregek pézsmaszaga, viaszhúsos növények keserű méze, csurgó verítéke, s mindez majd a hús féleszméletében folytatja síkos, érdes árapáját. Nádastavon Fönn az égen ragyogó nap, csillanó tükrén a tónak, mint az árnyék lengacsónak. Mint az árnyék olyan halkan, észrevétlen, mondhatatlan andalító hangulatban. A vad alszik a berekben, fegyveremmel az ölemben ringatózom önfeletten Nézem ezt a szép világot, mennyi bűbáj, mi talányok, mind, amit körültem látok. Nap alattam, nap fölöttem, aranyos tüzes felhőben, len a fénylő víztükörben. Itt az ég a földet éri, tán szerelmes csókját kéri. Minden oly csodás, tündéri. Mi megyünk-e, vagy a felhő, vagy a lenge déli szellő, a szelíden rám lehellő? Gondolatom messze téved, kék a semmiségnek. Földi élet, hol a réved? Szélei nádligeteknek tünedeznek, megjelennek, képe a forgó jelennek. Most a nap megáll az égen, dicsőség fényözönében, csöndessége fönségében. és minden olyan mozdulat. Múlt jövendőtán együtt van ebben az egy pillanatban, a levegő meg minden alszik, és a lelkem ring egy mél a sejtelemben. Hát ha mindenebb világon, földi életem, halálom, csak mese, csalódás álom. a szem örömei. Szerettem a szép sima köveket, nyulak szőrét, a sejmes füveket, jó anyagot, fűzgaj fehér husát, melyről úgy lejön a bőr, katicák piros hátát, fekete petjeit, elnézni a halak, hogy kergetik egymást a vízben, hogy játszik a nap az ipoly tükrén, s a tükre alatt, fecske fűvérét, kutya tejtejét, nagy napra forgók oroszlán fejét, az izegő szalmavirágokat, a szomorú és szelíd lányokat, aranyzöld gyíkok lüktető hasát, gőz fágylait, felhők haptorlaszát, a lepkéket. S nagyon a pókokat, s csöves vagy napernyős hálóikat. S legjobban azokat a perceket, amikor nem tudtam, hogy mit teszek. A tó lelke Állottam hosszan hallgatag a fák alatt a tó felett halvány holdfény a sugárba vonva reszketett. Ködben, homályban áltató, a légben néma mély igézet, ingató. ringató. A tónak lelke megigézett. Levél se mozdul, ne se szól. Hallgat a víz, szunnyad a szél. Hullám közül a víz alól a sejtelen világa kél. A tó beszél. Én hallgatom, és a vízbe nézek, egyre nézek. Élek? Nem élek? Álmodom? A tónak lelke megígézett. Testetlenül és nesztelen hűvös sugalmak rajjak el, és átszűrődik lelkemen. A tó, a tó titkot lehel. Átsző mindent a lehelet, minden titok, amerre nézek nedves ködül a táj felett. A tónak lelke megigézett. Homály, homály, minden homály. Ez a káosz, ez a setét, a némaság ős lelke száll, nagy szürke szárnyon szerte a nagy szárny zajtalan suhan. Még nincs napfény, még nincsen élet, az anyag áll csak hangtalan. A tónak lelke megigézett. A némaságba belevesz a gondolat, a képzelet. Igen, az első reggelhez. A lélek a vizek felett. Elömlik, áthat mindenen. Csak egyet látok, egyet érzek. A végtelen, a végtelen. A tónak lelke megigézett és halkan és önkénytelen. Imádság fog a arcod előtt, ó végtelen. Imádkozom, imádkozom. És bennem föllobog a fény, mely elveszett a vakomályban. A fényes végtelen ölén. A lelkem, a lelkem megtaláltam. Fák. Oly mozdulatlanul nyugodtak a kerti fák az őszi fényben. Talán a nyárról álmodoznak. Csak egy levél hull néha szépen. Az élet csöndje ez a béke. A nyugalom e nagy tenyészet. Örök erők szent szövedéke. Lehult levél, én, elenyészek. Avar leszek majd az avarban, míg fölöttem a fiatal fák a lombjaikat diadallal az örök égnek fölmutatják. Erdő, ez a váratlan villanó fény üvegzápor, tűzbélű árnyék, ez az erdő azt mondja, minden, ami szétesett, összeáll még. Ami erőtlenül megadta magát, visszabukott a földbe, egyszerre feltör mindenünnen kavarogva és tündökölve. A lakatlan, alakja vesztett anyag vakodvát odahagyva megindul, árad, újra testet képzel egy lelkes pillanatban. Ez az erdő azt mondja, semmi nem vészel, ezt ismétli egyre. Ami szétzüllött, újra kezdi egyetlen ízét sem feledve. Vagy csak azt mondja ez az erdő, amire szomjazik a szellem? Hogy is valhatna mérhetetlen erejével az élet ellen? Nem az erdő azt mondja, semmi fel nem támad újjongva. Minden szétrothad odakin, akár benne a húsunkban, a sejtjeinkben. Lesz, ami volt, de ami lesz, nem ugyanaz lesz. Valami másba megy át, van esély, meg lehet, de nem test szerint feltámadásra. Ez az erdő azt mondja, semmit nem mond. Nem mondja azt se, ezt se. Ez az erdő csak arra van, hogy a balekokat hitegesse, ez az erdő, mit tudom én mit, mondhatja ezt, mondhatja azt is, magába szív, kivet magából, egyszerre küld is, meg maraszt is. Az erdő óhajtása Azt az erdőt vágyom, a hajdanit, az ősvadont. vadont mely egykor a határhelyén tenyészett. És a falut is övezte, körülölelte. Nem ölelte, hiszen bent volt a faluban, a falu meg benne. A fák közt álltak a házak. Azok rejtették, védelmezték. Azt a réges régit szeretném látni, abba belépni. Az óriás tölgy, a bükk, a szil, a juhar, meg a többi valaha volt növényi épület alatt járni. Megérinteni a legszebb példányok törzsét, völgyről, hegyre, hegyről, völgyre kóborolni, lapájon átvágni, oldalt megmászni, tetőre hágni, széthajtani a bukrokat, cserjéket, és cikcakban haladni, hol sűrű, egyenes vonalban mozogni, hol ritkás, szántani a lábammal az avart, ropogtatni a szárazgajakat, közben megmegállni, Körülnézni és hallgatózni, hallgatni a csendet, a lombok sóhajtását, a makkoppalását, amint lehull, aztán újra elindulni, ledobni minden terhet és megkönnyebbülni, szabadnak érezni magamat. Nem gondolni többé semmi rosszra, gondra, elmúlásra, fenyegetésre, mindent észrevenni, ismerősként üdvözölni harangvirágnak, szarvasbogárnak, szemeslepkének örülni, a hunyópókot hálószövés közben meglesni, egy léprigó édes énekében gyönyörködni, egyenes mogyoró veszőt vágni és vándorbotnak használni, vízfolyást patakmedret követni, forrásra lelni és jót inni belőle, Gombát felvenni, epret, szamócát szedni, vadméheket felfedezni, és megkóstolni a mézüket. Vadcsapásra térni, és szarvassal, őzzel, hiúzzal találkozni, medvét, farkast, vadmacskát távolról megfigyelni. Hatalmas karmok nyomát tanulmányozni egy ferde rönkön. A koronák résén át egy darabka kék eget megpillantani, és napsütötte tisztást találni. Ráérősen leheveredni a fűre, és beszívni a föld meleg szagát. Kilátópontot keresni, és körülhordozni tekintetem a zöld hullámokon. Véletlenül falubeli atyafiakkal összefutni. Nem tartani a jámborfavágóktól, csapdaállítóktól, szénégetőktől és bogyógyűjtőktől. Leülni melléjük, megkínálni őket szűzdohányjal, elbeszélgetni velük bármilyen nyelvet beszélnek is, megkérdeni, mi a mai doina vagy Isten hegy neve, és ők hogy hívják, mi azon túl van, de nem árulni el nekik, hogy ez az erdő egyszer körös körül, mindenestül eltűnik. Elbúcsúzni tőlük és menni, menni, nem törődni többé irányjal, ruhával, külvilággal, csak törni előre egyre beljebb hatolni a rengetegbe. Eltévedni, beleveszni, beleolvadni, hozzá hasonulni. Benne, belőle, vele és általa élni. És soha többé elő nem jönni.